Volt ilyen jó hely volt. Vagy ezt már régen tervezték volna? Ezt már rég terveztük, igen. Ja, értem. Csak hát ez pénzkérdése, tudod. Az mindennek az ura. Igen, sajnos. Hát itt Magyarországon normálisan dolgozok, annyi adó van. Tudom, Nem? ebbe ülik az embereket, igen. Aztán még lassan most az nyugdíjhatárt is fölemelik. Pifaszát, arra nem szabad számítani a nyugdíjra. Én se számítok rá. Nem. Nem szabad. Nem szabad számítani arra. Most a végén, az ajtó fölé van, és ajtó fölé itt számolok, jó? Azt meg oda kötik a vizéhez. Aha. A kívülről kéne, csak itt nem bírok. Aha. Segítsek, fogjam meg. Ja, gyere mindig ha! Hanna helyzen? Offra! Hogy csak ho? Ja, vad kicsit. Ha? Hanna, hogy a fargot elgommo? тэмдэглэгээтэй юм уу? Дөрөвнийхэн. Дөрөв ногоон тэмдэглэгээтэй байгаа. Гэхдээ энэ таах бах ягаад гэвэл нэг нь буруу хан хийсэн байгаа сүйд нь хийсэн. Itt a szőlős mögébe tudok menni? Erről igen, be lehet menni, igen. Vagy ha ott átléped csak azt a drótot, akkor is. És akkor úgy szoktunk, hogy amikor az ajtó fölé teszünk a nullát, akkor szembe rakjuk azt, és utána két oldalt rakjuk, és utána minden ötödikbe rakjuk, hogy ez stimmel ez ennek a kereknek a átmérőjét, tudod? És hogyha a kör az stimmel, akkor az egymás mellé lehet rakni, de hogyha egy oldalról kezdjük, akkor az nyomhatja a falat. És azért nem igazán. Kinek lehetjen? Jó, és akkor finoman kicsit kihúzzuk, és akkor úgy bele. Igen. Mindig az a belsőre kell tenni, ha kívülről teszünk, akkor az a bőrszöget az kipattanhat, jó? Persze, hogyne, hát azt Logikus. igen. Igen, és aztán ezek ilyen kicsi apró dolgok, de viszont az nagyon fontos. Hát hogyne? Így logikus igazából, így tart. Igen. Így, és akkor beletesszük, és akkor így az megvan a négy, és akkor most az így szoktunk, hogy minden ötödikbe rakjuk. Vagy negyedik, harmadikra. Nem egy oldalról kell. Itt van 1, 2, 3, 4, és akkor ide rakjuk. Ebben. És akkor itt szépen finoman szoktam rakni, hogyha erősebben tesszük, és melletté, ha valami miatt az lepattan. Nem, mikor csak. Ja.
Hoztam? Ezért hoztak túl, de hogyha Senti, Gyuru. valami tőrik a rózsok, akkor tudok pótolni mindig, jó? Jó. Hát, itt a önben Ha? Nekünk is egy, kapj! Hát oda olyat, akkor látni látom. Olyat tegyünk. Ezért majd a felső kötelet kell kicsit hosszabbítani, vagy erősíteni. In this framework that Warte, jetzt kommt der dann. Hey, das hast du genau. Azt tűnik, hogy ilyet van.